a Szent Uró nemzetség, a tehetséges niliomosok, Zsigmond az oroszlános klánból, az isteni holos család, második Ulászló az egyfős sasos, az egyszarúsok, a bátor sárkányfogasok, a nyílal átlőtt fejű oroszlánosok, a labancosztó koronás sasosok, a atyus família, a kemény szívű szarvasosok, a szőlő mellett kardalát szúrt sisakosok, a sörrel kocító kétfejű sasos szindikátus a házban. Két ifjú rokon, István és Koppány. Az egyik darabokban, a másik meg király. Híres neves törvénykönyve dicsérte az eszét. Unoka öccsének meg kiszúrata a szemét. Ólom a fülbe, ez forró haver. Ez a szent király, aki a 10 000-esről figyel. első László a csodatevő. Kunt kergető, lengyel cselező, csehet átverő, orosz győző, színészet király, ez mind-mind ő. Fehérváron eltemették, Nagyváradon észrevették, csoda ez haver. Nem esik meg mindenkivel, nem a lábán ment oda, hidd el. A gönműves, a Kelemen, a könyves meg Kálmán tönkretette életét egy furcsa női jármány. Béla sajnos Istvánt nem láthatta. 5 éves volt, mikor Kálmán megvakítatta. Gertrúd merényletnek áldozata lett, amíg András idegenbe kereszténykedett. Aztán tatárjárás muhicsata hirtelen. Negyedik Béla 1235-70. Batukán apukája Dzsingisz Kán az meghalt. A Juliánus barát meg a magyarokért szaladt. A király és Mária lánya özvegy lett 20 évesen. Buzgó vallásos aszkéta. Berakták szentnek, mint a rakéta. 1301 és Andrások pácban. Nincs utód, nincs több Árpád a házban. Államalapító Szent István a király, csodatevő Szent László a király, könyvtár szakos Kálmán a király, kővárépítő Béla a király. Államalapító Szent István a király, csodatevő Szent László a király, könyvtár szakos Kálmán a király, kővárépítő Béla a király. Sok is király zárójelben oligarchák uralják az országot, interregnum állapot. Roberto Carlos jött, nem rugott gól. Ő egy másik Károly, akit a pápatól. Visegrádi 3-as király találkozó, a kápolna ispánság önálló oklevéladó. Nagy Lajos könnyen legény a gáton, és a toldi desszertnek lenyom sok nápoit. Magyarország határait 3 tenger mossa, mégse jött több turista, akkor sem, meg most sem. De fél Európa miénk volt, ha nem született minden magyar a legjobbkor. Épül a királyné várat Diós Győrben, egy ideig korszerű az ősziség törvénye. Tudományegyeteme épül büszke Pécsnek, 2017-ben lesz épp 650 éves. Kis Károly nem került érettségi tételben, nem futotta neki még ennyire se. Eztán Jenő a zsigából császárt csinált, a budai nagy parasztok megunták a kapát. Ide jött Albert és itt uralkodott. Ő az Erzsé Habsburg. Vágod? Törökört vert vissza a legnagyobb Jani. Falt fel a falafelt, mert elvisz a hunyadi. Mondta török szülött, török gyereknek. Korán tanították a török fegyelmet. Utolszülött László kap 12 évet. Aztán jött a Mátyás, aki gyakran félrelépve. Hogyebrát Katalin tudta, mi a cheesy. Jó para lett volna, ha van televízió. Mátyás 80 000-ért megvette a koronát. Visegrádon őrizte az alaksorban Drakulát. Míg a holos nincsák délre mentek büntetni a muzulmánt, a gyevi bíró kőkeményen beszopta az áruhát. Tonna 4 kiló 90 deka, Dobzse Lászlónak zsírosan fasza. Bakócról, kápolna Laciról, meg konyha, meg Dobzse tonnal, azt jól van. 1510-en kibaszott né, a Dózsa György féle paraszt fekelés. A Mohácsics csata után a cseleppatakban találtak meg Lajos 1526-ban. Többszörös a török túljelentkezése, nem esett kétségbe és mocsárba esése. 1541 oda Buda, 1686 ide Buda. Csausz volt a hírvívő, nem volt még színes blik. Rózsamecés török fürdő, minden este színetrik. Jön a gyömli, ott fut a csifut, rüstű kapucsi, tüstént a kaput. Kajmakám, irány a szatyvannak kell, Biristan bukátát, szaraszke. Legszebb szavainkat a törökök adták, könnyen beszél Kosztolányi, nem látta a tombászt. Egy jó hello muti, na mi a fetva? A vakbottyán a műezint a pégekre baszta. Pénzverő Károly Róbert a király, Dalján verő Nagy Lajos a király, luxemburgi Zsigmond a király, igazságos Mátyás a király. Pénzverő Károly Róbert a király, Dalján verő Nagy Lajos a király, luxemburgi Zsigmond a király, igazságos Mátyás a király. Kibarult a kávé a történelem könyvre, pont most, amikor Rákóczi jönne. Cum deo proprio et libertate, 1-7-11, szatmári béke. Mária Teréziát szép magyar leventék, 16 sőbséghez hozzásegítették állítólag. És a szabadköművesek az országba beavászkodtak. Második Józsefet ugorjuk át, senkit sem érdekel egy kalapos király. Boni és Fecó többször kaptak hajba, Győrnél például Fecó került bajba. Amíg a fejesek írtottak egymást,
Kölcsöly és fazekast, meg itt a kecsmák. Meg a hite, meg a világ, meg a stádium, meg a kaszinó, a Lánchíd, a Vaskapu. Hiába beszélt Ferdinánd 6 nyelvet, ha magyar ember nem értett csak egyet. Körönségbe került József a trónra, Sódikum, Dotot Zwák, a Das ist eine Unikum. Tévedés, hogy arat miatt nem kocintunk sörrel. Bort ívott mindenki a bakkorszat alatt. Az gyanús lett, csak a sör marad. Ha már bot sem ihatunk, nem kocintunk sörrel. Békés Andrássy út, nyugodt vérmező, mindkettőt átjárja a történelmi térerő. 14-06-28 merénylet, a nemzetközi helyzet kemény lett. Ferenc József után Károly lett a király, elvitte a hajó Madeirára, onnan meg az influenza más világra. Második József a kalapos király, Ferenc Ferdinánd is volt király. Ferenc József a nagybajuszú király, negyedik Károly az utolsó király. Második József a kalapos király, Ferenc Ferdinánd is volt király. Ferenc József a nagybajuszú király, negyedik Károly az utolsó király.